Szervusz! A mai videóban megtanulunk házikót rajzolni, és ennek a házikónak a rajzolása során előteljesen támaszkodunk a előző videóban megtanult egyenlő oldalú háromszög használatára. Picikét annyit csinálnék, hogy átállítom a betűméretet mondjuk legalább 14-esre, ettől hát ha jobban olvasható lesz, amit írok. Kezdjük a szokásos töröl, kép és haza utasításainkkal, aztán immáron fejből meg tudjuk rajzolni a háromszögünket. Kezdjük azzal, legalább tanulunk közben még valamit, hogy ezt úgy kellett, hogy szükségünk volt egy előre 100, jobbra 120 sorra, aztán ezt kijelöltük, Ctrl-C-vel elmásoltuk, és Ctrl-V-vel beillesztettük háromszor. Nézzük meg eddig hol tartunk, itt vagyunk, hogy ez nem meglepő, ide elé állunk az egérrel, és beszúrunk egy újabb sort, amikor jobbra elfordulunk 30 fokot, meg a végére egy másikat, amikor balra elfordulunk 30 fokot. Ugye ennek az volt az eredménye, hogy a teknőcünk feje mindig fölfelé áll, a rajz előtt és a rajz után egyaránt. Hát jó lenne a házat persze nem a tetejénél kezdeni, csak azért kezdtük a tetejénél, mert ez volt az új dolog, hanem kezdjük az alján. Ugye az egy négyzet lesz, azt is ismerjük már, azt mondjuk menjünk előre 100-at és forduljunk jobbra 90-et, és akkor ezt kijelöljük például egy Shift Home-mal, de többféleképpen is lehet, majd négyszer beillesztjük, és itt kész is vagyunk majdnem, egy kisebb probléma, hogy a ház tető még benn van a házikóban, hát persze, mert itt elfelejtettünk előre menni 100-at. Na és akkor tulajdonképp kész a ház, csak éppen még nincs szegényeknek ablaka sem. Ez lesz még az újdonság ma, hogy ablakot rajzolunk bele. Ide az előre 100 helyett azt mondjuk, hogy menjünk előre egy kicsit kevesebbet, mondjunk csak 20-at. Nézzük meg most mi történik. Odáig jöttünk föl a teknőcünkkel, most pedig be kéne menni a ház közepébe, hogy ablakot kezdhessünk rajzolni. Ugye azt tudod, hogy innentől kezdve, amit most így lefelé átoltam, az már maga a háromszög, azt most egy kicsit kiadjuk a játékból. Szóval följöttünk ideig 20-at, jobbra fordulunk, mert az biztos, hogy jobbra kell fordulnunk, hiszen úgy tudunk bemenni a ház belsejébe, és most indulnánk el, még csak jobbra fordultunk. Mielőtt elindulnánk azonban nem egy hátrány, hogyha ott nem húzunk csíkot magunk után, úgyhogy megtanuljunk a tollat felutasítást, ami rövidíthető TF-nek, és nem tölletfal, hanem tollatfel, így. És akkor most előre megyünk 20-at, aztán balra fordulunk 90-et, így most megint fölfelé el a teknőcünk feje, és letesszük a tollat. Így. TL-lel rövidíthető. Na nézzük meg, mit rajzoltunk. Annyi még, hogy egyelőre ott áll a teknőcünk majd, ahol a házikó kezdődik, vagyis, hogy nem, ahol az ablak kezdődik, de egyenlőre egy háromszöget rajzol ablak helyett. Ez csak, így már jó. Most fogjuk megírni azt, hogy rajzoljon ablakot is. Az ablak az megint egy négyzet lesz, csak nem megyünk előre, csak 60-at. Miért pont 60-at? Ugye, mert a 100-ból mind a két végén fölül is, meg alul is kiveszünk 20-at, hogy az ablak középen legyen, és akkor 60 marad. Így, és akkor ez a sor jön 4-szer. Megvan az ablak, csak még a tető rossz helyre van téve. Most visszatolatunk a teknőccel arra, amerre jöttünk. Elfordulunk. Hát mondjuk balra 90 fokot. Aztán jól fölvesszük a tollat. Így. Aztán megyünk előre 20-at. Aztán akár le is tehetjük a tollat, de mindegy. Jobbra fordulunk 90-et, és akkor most visszakerültünk a külső négyzet szélére. Már csak annyi a dolgunk, hogy fölmenjünk a tetejére. Ugye most 20 magasan vagyunk, nézd csak meg. Ott dekkolunk. Csak nem látszik a háromszög, mert nem tettük le a tollat, de akár le is tehetjük. És csak meg, akkor most ott lesz a háromszög is. Ja igen, ez fontos. Az előző rajznak a végén fölvéve hagytuk a tollat, ezért amikor legközelebb elkezdődik a program, akkor fölvéve marad a tollunk. Úgyhogy ezek után ide beírunk egy harmadik utasítást is, és ezt csak így ész nélkül be fogjuk írni.
tegyük le a tollat, az a biztos. Ha már lent van a toll, akkor letehetjük újra, nem fáj. Tehát nem zavarja a teknőcöt, hogy már egy letett tollat teszünk le újra. Minden esetre most biztos, hogy lent lesz a toll a program elején. És akkor ott áll a teknőcünk, látod? Még annyi a dolgunk, hogy menjünk vele előre 80-at. És kész a háromszög házikónk. Íme. Jó, ezt akár itt vissza is törölhetjük. Ennyi a dolog. Akkor az egyszerűség kedvéért meg, hogy újra átismételjünk, hogy mit csináltunk. Ugye a tollat le most már azért van bent, hogy biztos, hogy le legyen téve a toll, tehát ez ilyen bevezetés, jó? Aztán jön az első négyzet. Ezt kifélkövérítem. Aztán itt, ezen a részen bemegyünk a második kis négyzet sarkához. Aztán jön a belső négyzet, ezt megint kifélkövérítem. Aztán kijövünk és fölmegyünk ezt a sort így kicsit így letöröm így. Kijövünk és fölmegyünk ezekkel az utasításokkal oda, ahol a teknőc most is áll. Aztán megrajzoljuk a tetőt. Hát íme, ennyi volt a házikónk. A következő videóban ebből fogunk elindulni és ki is színezzük. Köszi a figyelmet!